Festettem egy képet, ami önmagában nem egy hatalmas megfejtés, egy festéssel foglalkozó csatornán, hogy festettem egy képet, viszont dilemmában vagyok, mert egyszerre tetszik is a kép, meg nem is. Hogy konkrétan mi az, ami nem tetszik, vagy mi az, ami tetszik, azt el fogom nektek mondani, de előtte nézzük meg a videót, hogy eddig hogyan készült el a kép, és majd utána megbeszéljük azt, hogy mi az, ami tetszik, és mi az, ami nem, és mi az, amivel javítani lehet rajta.
Szóval ez lenne az a kép, amiről beszélek, és amit megfestettem. Ahogy látjátok, egyébként eléggé nagy méretre ez a kép, most meg nem mondom mekkora, de nekem problémáim vannak vele, és ezeket a problémákat nem tudom nem látni. Mégpedig magával igazából a kompozícióval van gond, mert az oké, hogy itt a fa a központi elem, viszont nem annyira érdekes a fa, mint amennyire kellene, hogy érdekes legyen. Most ezt úgy tudom nektek elmondani, hogy sajnos a színek túlságosan egybe vannak mosódva, tehát ez igazából egy ilyen, hát nem azt mondom, hogy egy színpalettából áll, de hogy nincs olyan, ami kitűnne a képből. Szóval attól függetlenül, hogy ez a fa relatív jól kidolgozott, és még a háttér is egészen jól kidolgozott, nem túlságosan kidolgozott, tehát ez még mindig a háttérnek tűnik, illetve, hát nem tudom, ugye ez akrilfesték, tehát akrilla van festve, hogyha esetleg kérdeznétek, de például én úgy érzem, hogy itt nem elég sötét a kép a part mellett lefele, ugye a víz fele, ami majd mindenféleképpen javítanom kell, illetve itt félbehagytam ezeket a tavirózsákat, mert úgy érzem, hogy ezek se annyira fontosak, hogy foglalkozzak velük, viszont így meg túlságosan olyan semmilyen a kép. Tehát az a problémám, hogy ez egy semmilyen kép. Ennek valamit adni kellene, valami extrával feldobni. Mert bár nekem tetszenek ezek itt hátul, ezek a, hát nem is tudom, hogy mondjam, ezek ilyen, hát romok, vagy ilyen furcsa alakzatú kövek, amik itt hátul vannak, adnak egy ilyen misztikus feelinget ennek a képnek, illetve hátul ugye sejlik ez a fehér rész, és még hátrébb ugye lehet látni, hogy még homályosabb dolgok vannak, és tényleg ez nekem teljesen adja, tehát nagyon-nagyon jónak ígérkezne ez a kép, de valahogy a fát nem sikerült olyanra megfestenem, mint amilyenre szerettem volna. Ugye ennek egy ilyen misztikus beütése kellene, hogy legyen, és a fa viszont nem annyira érdekes, mint amennyire kellene, hogy érdekes legyen, úgyhogy én arra gondoltam, hogy ha már a fa nem túlságosan jó, mint ahogy én ezt elvártam volna magamtól, vagy ettől a képtől, ezért az a megoldás, hogy ezt is a háttérbe rakjuk, és ide megpróbálok festeni valamit, ami elvonja a figyelmet, és ezt a fát is egy kicsit a háttérbe szorítja. Tehát valami olyasmi kell, ami elüt mindenféleképpen, és az ember egyből ránézzen, tehát nagyon jól ki kell dolgozni, muszáj, hogy itt legyen, mert a szem utána egyből fölfelé néz, tehát a fát fogja megnézni, de az már annyira nem fogja érdekelni, mert maga a téma, ami itt lesz lenn, az fogja igazából érdekelni. Tehát ezt be fogja fogni az emberi agy úgy, hogy ez egy háttér annak a tárgynak, vagy élőlénynek, vagy bárminek, ami ide fog kerülni. Szóval az a problémám, hogy ez túlságosan sablon háttérkép, és túlságosan ki van ahhoz dolgozva, és nagyon részletes, vagy legalábbis valamennyire részletesen el van csípve itt minden, úgyhogy kidobni nem szeretném, ezért én megkockáztatok valamit, ami nem biztos, hogy összejön, de ha összejön, akkor viszont a kép úgymond megmenekült, és nemhogy egy jó kép lesz, hanem egy nagyon jó kép lesz belőle, de hogy mindjárt erre visszatérek. Én inkább azt mondom el nektek, hogy a tervem az nem más, mint hogy ugye itt lesz egy karakter, valami, azt még nem mondom el nektek, hogy mire én már tudom, és ezen kívül itt használom azt, hogy feketével fogok ilyen nádszerű valamit ide, vagy füvet festeni, illetve ide is, és lehet, hogy valamelyik oldalon még itt ide is be fog lógni, de csak egy picit, mert nem akarom, hogy kitakarja az egészet, de az is lehet, hogy nem, majd megnézzük, hogy hogyan viselkedik így ezzel. És ide pedig egy olyan karaktert képzeltem el, ami fehér. Mert egy teljesen
fehér karakter az egyből elvonja a figyelmet, és mindenki arra fog nézni. És találtam egy karaktert egy játékból, egy számomra kedves játékból, amit mindjárt megmutatok nektek, és az a karakter fog ide kerülni, és akörül lesz egy búra, egy ilyen buborékszerű valami, és ehhez fog igazodni minden más, mert lehet, hogy itt még fodrozódik a víz, hogy kiemeljük, hogy ez víz akar lenni, illetve lehet bejavítok valahova még, ahol úgy gondolom, hogy nem jó, vagy nem annyira jó, mint amennyire én szeretném, hogy jó legyen. Úgyhogy ez a feladatunk, de hogy milyen karakter lesz itt, azt mindjárt megmutatom nektek. Berakok egy képet, hogy lássátok. Igazából ez a karakter az Ori-ból a főhős, aki hát mondhatni az erdő szelleme, az erdő vigyázója, egy ilyen, hát nem lélek állat, de valami hasonló. Nekem ez a karakter nagyon-nagyon tetszik, és hát ugye magából az Ori játékból ez a karakter, és ezt próbálnám én belehelyezni ebbe a képbe, és közben csináltam egy képet róla, hogy én ezt hogyan vizualizálom, mármint hogyan képzelem el a fejembe, de mivel hogy ez egy olyan karakter, aminek hát eléggé vagy hasonlítania kellene, vagy egy az egyben olyannak kell lennie, illetve a világhoz hasonló környezeti dolgokat kellene beleraknom. Úgy gondoltam, hogy ilyen kis lelkek, ilyen kis pontok, mint hogyha nem tudom, havazna, vagy valami ilyesmi, csak ugye lélekbe, azok fognak szállingózni mindenfele. Illetve próbálom azt, hogy a tükörképe is ennek a karakternek, hogyha itt lesz, akkor a tükörképe is lefelé talán így fehérrel elmosódjon. Nem tudom, hogy pontosan mit csinálok, mint ahogy az életemben egyáltalán nem tudom, hogy mit csinálok, de megpróbálom, mint mondtam, ezt a képet megmenteni, úgyhogy gyertek és nézzük meg, hogy ez mennyire sikerül. Hát én nagyon-nagyon reménykedek, most vannak új ecseteim, amik ilyen finom munkára alkalmasak, úgyhogy gyertek, nézzük meg, mert én már nagyon izgulok, hogy összejön-e vagy nem, és utána elmondom a véleményemet róla, hogy jó lett-e a kép, vagy teljesen felesleges volt nekiállni, mert ilyen is van. Szóval még mielőtt bármit is csinálnék, azt fogom tenni, hogy itt kicsit belepiszkálok feketével, legyen valami sötétség is itt. Így ne legyen már annyira világos, de világos legyen, hogy ez itt sötét. Itt is part mellett behúzzuk a sötétet. Így. Illetve szerintem itt is valamit alakítani lehetne. Így. Kicsit lejjebb hozzuk, elhúzzuk, elmasszálgatjuk. Na, ide is még elkél ez a fekete. Nehogy tűnjön az egész, mint a lebegne, mert eddig olyan volt. Azt hiszem, talán innen fog indulni. Kijelöljük. És hát cirka nagy kő ide fog érkezni. Azt hiszem. Na, most nem akarom, hogy túl világos legyen, de nem akarom, hogy túl sötét legyen. Úgyhogy csinálok egy olyat, hogy bekeverem ezt a feketét és ezt a barnát, hogy ilyen relatív hosszú legyen. És hát, hogy ez ugye a teteje, de ez meg már az alja, hogy nagyjából kilátszódjon, mondjuk akkor így. Kihúzom, hogy így. És akkor ez menjen mondjuk így. És ez a teteje pedig valami ilyesmit zárjon be.
És én ezt itt ki is húzkodom. Igazából ez nem is számít, hogy ez micsoda. Csak lehessen látni, hogy ez itt van, mert hogy ezen fog állni a karakterünk. Mondjuk így, és akkor ennek van egy ilyen hatása, mintha ez valami fadarab lenne. Most jönne a karakter, ami ugye a legnehezebb része talán az egésznek. Ő gyakorlatilag teljesen fehér lesz, és van neki egy kis lába, ami hát így a hátsó lábán áll, úgyhogy cirka mondjuk itt lesz neki. És ebből, ugye mondjuk így, neki ebből jön fel egy ilyen kis láb majd így, ez még csak egy ilyen vázlat. Talán ekkorában. És akkor ez visszahajlik ide. Így. Ez jó lenne, ha sokkal nedvesebben használnám, de ezt most nem fogom nedvesebben használni. És ebből jön még erre. Mondjuk egészen idáig. És valahogy így van a teste. Neki van egy ilyen pici része itt. Így. És ez erre jön, illetve a láb is. Egy ilyen ívet hoz le, hogy ívet ad. Valahogy így. És akkor ebből jön le ide. És itt egy ilyen pamacsba végződik. Úgymond, amin áll valahogy így. Ez az ő teste. Mert értetek adatig. Nem. Vallással nem szabad viccelni, legalábbis nem ezen a csatornán. Aha. Akkor még egy kicsit itt nem föl lehet. Nem akarom teljesen tűpontosan, meg őszinte leszek, nem is tudom, béna vagyok, de nagyjából igyekszem. Valami ilyesmit összehozni. Na most ez volt így ez a része. És akkor ez pedig így a felső része. Ugye ezt még bőven be kellene kenni fehérrel, hogy rikító fehér legyen. És akkor az ő keze az idáig ér le. Itt van neki egy ilyen ujja, illetve egy ilyen nagy keze ide. Így lemegy. És egyébként tényleg nagy keze van. Hát nem tudom, így néz ki nagyjából. Úgy nem fogja meg valamiért a festék. De megpróbáljuk. Aztán lesz, ami lesz. Na most a másik keze az sokkal nagyobb, de még ez a keze is nagyobb egyébként, mert így le kéne jönnie. És ennek meg így egy kellene mennie. Valami hasonló módon.
De lehet, hogy még lejjebb kell mennie. Nem tudom, ez most így hirtelen. Lehet, hogy sokkal lejjebb kellett volna. Mindegy, szóval van egy másik keze is, ami meg így megy. Így. És ebből jön egy ilyen szög. Ahova egy ilyen nagy ujj jön. És akkor... ez pedig így. Nehéz koncentrálni. Hát nem jó, de nem is tragikus. Na, hát most jön a feje, ami nem túlságosan megy előre, mondjuk kb. Így talán. Szóval egy ilyen a feje. De ugye előre megy, mint a nyuszinak. Szóval egy kicsit itt előrébb jön. Így. Ugye mi most nem tudunk térben festeni, mivel hogy csak fehérrel operálok. Viszont ehhez adok vizet, mert nem a legjobb ilyen kevésbé vizesen dolgozni. Már is jobb. Igen. És van neki egy ilyen tüske a fején, illetve egy ilyen nagyobb tüske. Ugyanakkor még egy ilyen másik is. Ja, hát igyekszem, ahogy tudom. Így. Annyira egyébként nem rossz eddig. Most úgymond fehér árnyékkal, vagy árnnyal dolgozok. Használom egy kicsit a vizet. És van neki egy hatalmas füle egyébként, ami ennek a párja. Csak azt majd így izébe kell rakni. És ez szerintem... Na hát nagyon nem ilyen, amúgy. Jó. Na ez szerintem elfogadható, csak ezt akkor ki kell javítani. Valami ilyesmire. És akkor neki elvileg egyébként még van egy farka is. Ami meg itt van, na hát
Nem mondanám, hogy jó lett. Hazudnék, ha azt mondanám, hogy jó lett. De egyelőre talán. Szóval megpróbáljuk megint ezt a szemet összehozni. Az előbb nem sikerült. Szerencsére most tényleg egy olyan procedúrát csinálunk, amin tök mindegy. Próbálkozhatunk 1 milliószor, mert nem számít. Na, elvileg egyébként ennek egy ilyen körből kellene kiindulni, mert most a kör az nekem nem igazán jön össze, legalábbis ezzel az ecsettel. Hadd nézzem bele látni. Annyira nem, de így annyira nem is tudom, hogy ez így probléma-e. Tudnék én ennél jobbat? Ha beljebb vinném. Hát igazából valami oriszerű, hát most nem annyira hiszem, hogy ez probléma. Megnézzük hozzá azt az orrocskát, amihez kell már egy mini kék. Amúgy is a nyakához is kell egy kis kék. Úgyhogy megpróbáljuk ezt így megcsinálni. Na, azt mondja, kis kék, kis fehér. Még kell egy kis sötét. Így. És akkor neki elvileg itt van egy nagyon pici kis orrocskája. Jó legyen, nem hiszem, hogy én ennél jobbat fogok tudni. És akkor neki itt van még egy ilyen háromszöge lefele amúgy. De én ebből szerintem még máshogy csinálom. Így. Valami ilyesmit. Jó, nem hiszem, hogy én ennél jobbat fogok tudni bármikor is. Úgyhogy ebben még belerakunk egy fehér pöttyöt. Megpróbálunk. Ugyanis neki van egy ilyen pöttye. És akkor van neki még ezen kívül így egy pont. Valami hasonló. Ami azt illeti, a kis karakterünk megvan, hát lett amilyen lett, én annyira nem mondom, hogy rossz, illetve az sem, hogy jó. Na most kell köré egy buborék, hogy kiemelje, és ezt találtam itt talán a legmegfelelőbbnek, így nagyságrendileg talán. Ez meg később egyébként egy másik projektünkhöz kell. Egyelőre nem mondom el, hogy mire jó. Majd nézzétek meg a többi videót, és akkor kiderül. Na de most ezt fogom körnek használni, és nagyjából így a lába alá fogom helyezni, talán így. És körbe rajzolom, ugyanis szabályos kört nagyon kevesen tudnak festeni, főleg így kapásból, és én nem is tartozom közéjük. Szóval szépen körbe fogom őt rajzolni.
Így. És akkor voilà. Van egy kör körülötte. Hát és akkor ilyenkor mondanám, hogy én ezt a kört egy kicsit feljebb húznám, hogy följebb legyen így. Azt hiszem, talán így lenne a legjobb. Úgyhogy újra körzés jön. Csak legyen szép. Már kicsit arrébb mozdult, annyira nem probléma. Így. Na, ez már egy jobb kör lett. Ugye az alsót, azt majd kiszedem belőle. Megnézzük, hogyan lehet kiszedni. Reméljük valahogy. Esetleg vízzel. Azt hiszem vízzel kijön talán. Probléma a következő, hogy nekem nincs macska nyelv ecsetem, de van ilyen új fajta pici kis ecsetem, úgyhogy én azt fogom csinálni, hogy itt úgymond a határokat, azt én ezzel az ecsettel fogom meghúzni, és megpróbálok óvatos lenni. Persze már túl sok. Szóval én egy ilyen buborékszerűségbe, látjátok, így körbehúzom. Remélem, hogy nem fogom elfolyatni a kezemmel. Hát ugye ez még a könnyebbik fele, innen már ugye nem tudok húzni, tehát innen errefelé nehezebb. Pedig egyébként tök jó lenne, hogyha ez egyforma bubi lenne. Ha gömbölyű, legalább minimálisan gömb lenne. Most, hogy megvan ez a karika, amit festettem, ezt még egyszer megfestem, de most belül egy ilyen vastagabbat. Inni. Így. És megpróbálom ezzel elkenni.
amennyire lehet. Bizony ilyen buborékszerű valamit. Létrehozni. Inni. Kicsit megpróbálok fölvenni, és akkor így valamizni, és akkor talán nagyobbat tudok vele meríteni. Na, ilyet se csináltam még, hát most jól jött megint ez a száradás gátló gél, mert hogy ezt azzal csinálom. Ja, hát nem a legjobb, lehetne sokkal vastagabb is ez a bubi, meg is próbálhatjuk esetleg, de én félek, de azért miért ne próbálnánk meg még vastagabbra csinálni. Na, talán még működik is. Talán még működik is. Legalábbis lehetséges. Na, jó, ez már nagyjából buboréknak néz ki, egyetlen egy szépséghiba még itt van. Alul. Na, így azt mondom, hogy így elfogadható ez a buborék. Na most kicsit lejjebb rakom a kamerát. Most lehet, hogy itt egy kicsit ugyanezzel kéne játszadozni, mert itt ugye tükröződésnek kéne lennie. És hát bele lehetne húzni itt ilyen csíkokat. Persze el is lehet túlozni. Így.
Hadd nézem. Hát végül is nem is rossz, nem is jó. Azt mondom, hogy okés, rendben legyen így. Na, lehet, hogy itt meg kéne jelölni, hogy amúgy ez itt egy vizecske. Ilyen csíkokkal. Mondjuk ez sok. De ja, tényleg kéne ide. Aha. Jó, pár helyre behúztam. Még ide kellene. Jó, rendben. Áldásomat adom erre. Már lehet, hogy ide a fára is kellene. Hát... Jó. Nem hiszem, hogy túlságosan túlzásba kellene esni. Viszont ami a következő lépés, az az, hogy tovább lépünk. Lássuk is. Szóval itt a kis karakterünk, a fával, ami maradjon csak sötét, illetve itt van valami kis, hát ilyen tükröződés neki, ami szerintem ide bőven elég lesz most jelenleg. Viszont ugye én terveztem ide különféle ilyen kis cseppeket, amiket egy egyszerűen minimális pici kis ecsettel hajtok végre, ilyen kis pontokat. Hát ugye nem hóesés, de a lényeg az, hogy ilyen kis, nem tudom, lélekpontokat tudjátok, hogy ilyen, hogy mindenhol szállnak a lelkek. Valahova nagyobbat, valahova kisebbet. De mindenhol legyen valahol több is, ugye ez türelemjáték. Próbálni mindenhova rakni, elosztva. Igyekszem így elosztani. Kell majd nagyobbat is csinálni, persze, nagyobb pontot. Így. Úgyni. Valahol nagyobb pontot is lehet, mondjuk fölveszek többet. Így, és akkor mondjuk nem tudom, ide. Ide egy ilyen nagyobbat. Illetve lehet ide is nagyobbat. Többet egyszerre. Mondjuk így. Az ahogy jól esik, csak olyan nagyon túlzásba nem szabad vinni. A fára is lehet rakni, mint hogyha valami gyümölcs lenne. Ide a fára érdemes ilyen nagyon nagyokat rakni, hogy észre is vegyék, hogy ott van. Így. Úgy. Hát, hogy érdekesebb legyen a fa. Igazából. Ide is lehet nagyobbat, még nagyobbat, ilyen, tényleg ilyen orbitális nagyot is lehet rakni. Törzsére is. Szóval értitek. A fára érdemesebb többet is, és akkor ez valamilyen ilyen lélekfa lesz. Úgyni. És akkor látjátok, hogy van neki egy ilyen feelingje. Szerintem ide is egyet. Ide föl is egyet.
Na, egy szóval alakul. Ez így a terv. Fára ide rakunk mondjuk 3 egymás mellé. 3 ilyen nagyot. És akkor lehet mondjuk ide is sötét helyre 2. Ide is 1. Ide a legtetejére 2. Sőt, még erre az ágra is lehet. Tehát tényleg valami gyümölcs lenne, lélekgyümölcs, vagy ilyesmi dolog. Ide, hogy tényleg egy hatalmasat, azért, hogy észrevegyék. Így. Jó. Na, és akkor ide is kell mondjuk egy ilyen nagyot, meg még egy nagyobbat, meg ide is így. Mint egy szállna föl. Valami ilyesmit képzeltem el. Piciket is kell természetesen. Igyekszem minél többet elhelyezni. Most ti annyira nem látjátok, de higgyétek el, hogy van mindenhol. Hát ugye ezzel sok mindent nem tudok most nektek mutatni, mert ugye a pontozás, ez pontozás. Arra gondoltam, hogy megfogom a fehéret, belekeverem ebbe a száradásgátlóba, illetve keverek hozzá még kéket. Így. És megpróbálom ezt így letörölni. Szóval letörlöm róla, és megpróbálok egy ilyen hagyni kellett volna megszáradni ezt a vackot. Egy ilyen... Csak belehúzok ilyen kis... Ilyen lélekáramlatot, vagy nem tudom, hogyan mondjam. Nem akarom túlzásba vinni. Persze lehet egy kicsit itt túlzásba rányomni. Nem rossz. Na szóval ugyanezt, hogy valami hasonlót kellene. Ha így visszatörlöm, akkor lehet vele így játszadozni, hogy megszínezi. Amit szerint nem rossz. Nem rossz, és akkor
Így is lehet. Így is valamit így bele. Aha, így. Mindent megteszek az ügy érdekében, de sokat nem merek. Nem merem elrontani. De azért igyekszem, tényleg. Ide is be lehet valamit rakni, ne legyen olyan üres. Csak mindig visszatörlök belőle az anyagból. Próbálom. Itt lehet, hogy itt. Aha. Ezt most találtam ki amúgy. Hogy belehúzom ezt így. De nem rossz azért annyira. Annyira belemélyedtem ebbe az egészbe, hogy gyakorlatilag ilyen lélek valamilyen hullámokat is csináltam ide, amik így fölmennek a fára. Most lehet, hogy ezt egy kicsit tovább kéne tolni, és tényleg így meghúzkodni ilyen szálakat, amik így fölfele mennek. Nem tudom, hogy ez mennyire jó ötlet, én ezt itt elhúzkodom, aztán valamit próbálok. És mindig mindennek az a lényege, hogy valamit így próbálgassunk. Hát én most tessék, itt van, próbálom. Bele. Hát ilyen, nem azt mondom, hogy füst, nem ilyen lélekszerű valamiket így belehúzkodok. Aztán nem tudom, lesz ami lesz. Olyan nagyon túlzásban nem akarom vinni, de vannak olyan szálak, amiknek így jól áll. És ezt így szeretném kiemelni. Úgyhogy ja. Jó egyébként, hogy ilyeneket is lehet mondjuk akrilfestékkel csinálni. Megfüstösíteni a területet. Ez egyébként nem rossz. De is lehetne egy ilyen. Azaz. Na. Oké. De is így be lehet húzni ilyen szellemcsíkokat. Jó, itt még elég nedves, úgyhogy ide más megoldás kell. Aha. Ja, nem tudom, hogy mennyire jó. Így jó lesz szerintem. És ez a része jó, nem kell túlzásba vinni, max még itt így bele lehet tényleg ilyen ködösíteni. De annyira nem hiszem, hogy bele kellene nyúlni.
Ja, jó ez így. Oké, vissza se lehet már törölni. Úgyhogy jó ez így. Hát még ezen a felén lehet még így csapongani. Így. Jó, túlzásba nem akartam esni, hát amit szerettem volna, azt igazából elvégeztem, megcsináltam, eddig egyébként, hát így mondhatni, hogy elégedett vagyok, sokkal jobb a kép, mint amilyen volt, viszont még nincs vége, ugyanis most a feketével fogunk dolgozni, ugyanis az egészet úgy fogjuk csinálni, mintha lenne még egy ilyen hozzánk közelebbi rész, ami pedig ilyen, hát ilyen fekete lesz, mindjárt demonstrálom ezen az oldalon, szóval egyszerűen csak így bekenem feketére egyelőre, ugye amilyen olyan, és akkor felhozzuk ezt egy teljesen fekete inni.
Még egy picit ilyen igazítás belefér. De azt hiszem, hogy ja, nem lett annyira rossz. Még egy-két helyre szerintem varázsolok, mert tényleg jól néz ki. Úgyni. Ja, valami ilyesmi. Lehet, hogy ide is még, ahol ilyen indokolatlan, oda belerakok párat. Mondjuk ide a levegőbe is pár ilyen szálat. Na, én azt mondom, hogy ez kellőképpen jó lett. Na, ami azt illeti, kapott egy karaktert majdnem középre. Hát igen, ezt lehet egy kicsit arrébb kellett volna festeni, mert túlságosan jobbra tart az egész, vagy a fa is túlságosan jobbról indul balra, illetve a karakter is túlságosan jobb oldalon van kinn, az lehetett volna itt középen. De annyira nem probléma, és próbáltam itt aláírni, hogy arrafele is húzzan így a szám, és akkor talán egy kicsit középre lehetne ezt így úgymond nézni. Hát ez egy ilyen undorító paca, de annyira senkit nem érdekel, ez tényleg csak azért van, mint hogyha innen lógna be hátulról előre. Hát ez egy ilyen lélek vagy szélörvény, nem is tudom mindenki, amit lát bele. Van itt egy ilyen buborék benne a kis karakterünk, és ugye ezeket a faleveleket, vagy pedig tavi rózsákat pedig fölemeli a vízből. Ezt tudtam csinálni, ugye itt beleraktam ezeket a kis lelkeket, mindjárt mutatom majd közelebbről is, vagy valami ilyesmiket, amik így földobják az egésznek a hangulatát. Nem mondom, hogy életem legjobb műve, viszont az egyszerű sima fát biztos, hogy übereli. Tehát annál sokkal-sokkal jobb, mint amilyen volt, mert az egyszerű fa az ilyen, tényleg ilyen semmilyen volt. Most viszont hát így majdnem, hogy túlzsúfolt a kép, de mégse, úgyhogy gyakorlatilag én azt mondom, hogy áldásom rá, ez szerintem jó így, és mondhatom, hogy ez egy akrilkép, már nevezhetjük akrilképnek, úgyhogy ezt elfogadom, mint festményt. Úgyhogy ez lett a végeredmény. Én megmondom őszintén, hogy hát ha pontoznom kellene, akkor 100 pontból, hogyha mondjuk tényleg ezt a mesés mesevilágszerű festményt nézzük, akkor mondjuk 100 pontból adnék rá egy 65-öt. Mondjuk 65-öt elér. Nem rossz, hát akrilhoz képest szerintem még így is tőlem a legjobb, mármint amit ki tudok belőle hozni. Úgyhogy igazából elégedett lehetek vele. Nem túltam túl, amit én így gondoltam, hogy majd el fogom túlozni, de szerintem ez éppen, hogy még teljesen elfogadható. Úgyhogy tényleg mondhatni, hogy elégedett vagyok. Az, hogy nektek mi a véleményetek, azt majd ti eldöntitek. Itt most megmutatom nektek. Ez tehát a végeredmény. Így néz ki önnön valójában ott a kis karakterünk, akinek vagy szél, vagy ilyen lélek hullám feltörése van a vízből, mely fölmegy egészen a fáig, és ott vannak a kis lelkecskék is, vagy pontocskák, hátul pedig ott van, nézzétek, az a nagyon szép romos, nem tudom, épület, vagy pedig sziklák,
itt a túloldalán is, tehát azért ki van dolgozva valamelyest ez a kép. Szóval annál, amilyen volt, szerintem sokkal izgalmasabb, hiszen kapott egy központi karaktert, illetve ez a része pedig kicsit sötétebb, tehát ez is dob egy ilyen réteget rá arra, hogy ne csak egy ilyen egyszerű fa legyen. Úgyhogy én amennyire lehetett, én ezt megcsináltam. Mindenféleképpen jobb, mint amilyen volt a csupasz egyszerű fa, de hogy igazából milyen, azt lehet, hogy ti jobban látjátok, úgyhogy ha van véleményetek, hogy mennyire tetszik, mennyire nem tetszik, azt nyugodtan megoszthatjátok velem kommentbe, illetve hát ugye megtaláltak Instagramon is, elméletileg oda mindig hamarabb mennek ki a képek Instagramra. A TikTokkal még egyelőre nem tudok mit kezdeni, mert most tényleg vagy ezt csinálom, vagy azt. Ugye az állókép, meg a vízszintes, az kicsit teljesen más kategória. Minden esetre én örülök, hogyha megnéztétek ezt a videót, és találkozunk a következőben is, remélem, ahol elvileg használni, lehet, hogy használni fogjuk a PVC csövet egy projekthez, ami egy nagyon érdekes projekt lesz. Azt nem mondom olyan, hogy mi. Iratkozzatok fel és nézzétek meg, illetve lesz egy másik projekt is a későbbiekben, ami persze két ilyen figurát fogok megfesteni, amit egy másik csatornán majd ki is sorsolok a másik csatornámon. Úgyhogy ez a kettő, ami készülni fog, ugye ez is gamer tartalom igazából, mert az Ori vagy az hasonló karakter van itt középen. Minden esetre egy szónak 100 a vége, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem, és találkozunk remélem a következő videóban. Iratkozzatok fel, meg minden ilyesmi, és találkozunk legközelebb is. Sziasztok!